Harmadik alkalommal rendezték meg a Balaton fővárosában a Huszár és Honvéd találkozót. A díszszemlével kezdődő rendezvényre nagyon sokan voltak kíváncsiak. Gyalogos és lovas csapatok a sportkempingbe várták a vendégeket, ahol volt ágyú és fegyverbemutató, hagyományőrző, lovas és csikós bemutató, valamint toborzó is. A lengyel légió 1848-49-ben több mint 5000 fővel képviseltette magát itt Magyarországon. Nagyon fontos volt a jelenlétük, mivel akkor nem volt saját országuk, mivel 1795-ben harmadszorra is felosztották 3 részre. Ezért a lengyelek minden országba elmentek és harcoltak egy másik hatalom ellen, egy olyan hatalom ellen, akik elvették az országokat, és ezért jöttek Magyarországra is, és harcoltak az osztrákok és később meg az oroszok ellen is. Nagyon eredményes csapat volt, az 5000 fő gyalogosok voltak, olyanok, mint az én egyenruhámban, lovasok is voltak. Nagyon érdekes volt, hogy a lovasoknak dzsidájuk volt. Ez egy nagyon hosszú lándzsaszerűség, a fejük fölött pörgették, és nem nagyon ismerték ezt az osztrákok, és ezért nagyon megfélemlítő volt az ő látványuk. Több csatát is köszönhetünk a lengyeleknek, vagy a magyarok köszönhetnek a lengyeleknek 48-49-ben. Szerencsére nagyon bátrak voltak, és kiálltak a maguk elvéért, hogy velünk harcolnak, és nem mint zsoldos katonák, ahogy mondta Viszocki, mikor a kiáltványát írta 49-ben, amikor elhagyták az országot. Ha velünk harcoltak, nem mint zsoldosok, hanem mint barátok. És az 1000 éves lengyel-magyar barátsággal így, tehát ezt tovább építették, és mi is ezt próbáljuk fenntartani. A történelem iránt érdeklődő fiatalok napjainkban szívesen csatlakoznak hagyományőrző csoportokhoz. Az egykori szigor, a rend, a fegyelem betartásától sem riadnak vissza. Miért keres meg egy fiatal diák 12 évesen egy hagyományőrző együttest? Mi tetszett meg benne? Hát ez így nagyon bonyolult elsőre. Az egésznek a hangulata tetszett, meg az, hogy teljesen élethűen játsszák el a csatákat. Elsőnek izgalmasnak tűnt, viszont amiután bekerül az ember egy ilyen egyesületbe, akkor sokkal több mindent tud meg erről az egészről, és a kinti emberek csak azt látják, hogy durrog a puska, villámlik, hangos minden, de belülről sokkal másképp, sokkal többet jelent ez nekünk, mint csak eljátszani egy csatát. Tudásban? Tudásban hát úgymond kötelező a zászlói történetet megtanulni, ez olyan alapdolog. Például minket is szoktak küldeni iskolákba előadásokat tartani. Én is voltam már két előadást tartani egész osztálynak, én egyedül. A kétnapos rendezvény egyik nagy látványossága a huszár karusszel és a katonai hagyományőrzők felvonulása volt.